Medinához közeledvén már a távolból látszanak a templom tornyok. A községet magyar, szerb és cigány lakosok lakják. A vallás hármas tagoltságú, református, katolikus és ortodox. Mindhárom felekezetnek van külön temploma. A Sióhídon átkelve, melyről gyönyörű kilátás nyílik a falura, hamar megpillantjuk a medinai ortodox szerb templomot. Már várt bennünket a templom gondnoka és fia, aki a medinai szerb egyházközösség elnöke. Szokics Ránko elmondja, az első szerb templom a település határában épült még az 1200-as évek környékén, később húzódott be védettebb területre. Az 1700-as évek elején még fából készült templom állt itt, köré építették a mostanit, mely 30 évig készült. Medina központjában vagyunk, az 1820 körül klasszicista stílusban felállított szerb ortodox templomban. A templomnak a fő része az az oltár, amit az ikonostázion különít el, vagy választ el a templom résztől. És azért használom azt a kifejezést is, hogy elkülönít, mivel az oltárban, az ikonostázion mögé nem mehet be mindenki, a nők azok nem léphetnek be az oltárba, ez a női tisztátlansággal az eredendő bűnhöz vezethető vissza. Az Isten tiszteleti ideje alatt csak a felszentelt személy tartózkodhat benn, és a minisztrás. Akkor a férfiak sem mehetnek be Isten tiszteleten kívül, akkor beléphet a férfi, de hát azt sem veszik jó néven. Az ikonosztáziónak a fő részei Krisztus ikonja, majd Szűz Mária ikonja az újszülöttel, és a feszület. Ez egy minimális dolog, ami rajt kell, hogy legyen az ikonosztázionon. A többi rész attól függ, hogy melyik korszakban épült a templom. Itt nálunk a 12 apostol látható, és Krisztus életének fő jeleneteinek a képein. Azóta, amióta nincs állandó papunk, azóta havonta egy alkalommal, vagy azokban a hónapokban, amikor több nagyobb ünnep van, akkor ugye a nagyobb ünnepek alkalmával el szokott jönni a pap, és Isten tiszteletet szokott tartani. Most Budapestről jár, a budapesti tisztelendúr jár le Isten tiszteletet tartani. Az istentiszteletek alatt a templomban a férfiaké az első rész, a hátsó részben tartózkodnak a nők. A kántori székek, majd hogyha ezen az oldalon megyünk végig, akkor Mária, Szűz Mária trónja látható, és akkor itt ugye a szélén láthatók azok a állószékek, amiket már említettem. Hát itt így szoktak bent állni és támaszkodni. Ezek az ülőkék, amik itt láthatók, azok valóban csak is kizárólag arra szolgálnak, hogyha már nem tudja végigállni és annyira fájnak a lábak, akkor meg szokta pihentetni a lábait az idősebb valaki, és annyira bennük volt még ez a dolog az idősebbekben, hogy nem illik leülni, hogy akkor utána az Isten tisztelet után el voltak ezzel foglalva, hogy annyira bántja őket, hogy le kellett, hogy üljenek. Hogyha maradunk itt a férfi templom részben, akkor a másik résznél a püspöki trón látható. Itt ebbe a trónba, vagy ebbe a székbe kizárólag a püspök foglalhat helyet. Akkor, amikor megtisztel minket a püspök úr, hogy Isten tiszteletet tart, vagy csak eljön vendégségbe. Mielőtt elkezdődik az Isten tisztelet és belép valaki a templomba, akkor ugye keresztet vetnek, és akkor szoktak itt áldozni, és ugyanúgy az Isten tisztelet végén, amikor kimennek a templomból szintén, akkor meg azzal kezdik, hogy áldoznak, és akkor úgy mennek ki a templomból. Következő rész az a női templom rész, ezt egy melbéd vagy falnak mondható dolog választja el a férfi templom résztől. A keresztelést itt szokták végezni, tehát ez mindig a női templom részbe
helyezkedik el. Tolna megyében Medinánél nagyobb lélekszámú, mint egy 10 családnyi szerb közösség, melynek összetartó ereje a görög-keleti vallásban rejlik. Legnagyobb ünnepik a Pátrinus, amikor a családok védőszentjét ünneplik. Minden szerb családnak van egy védőszentje, mely házukat oltalmazza. Többen a templomnak is adományoztak a védőszentről zászlót. A templomból kilépvén látjuk a kapun megszáradt koszorú díszeleg. A Szent Iván napi koszorú fonása egy szerb hagyomány, melyet féltve őriznek a helyiek. Több monda is kapcsolódik hozzá. A falu helytörténésze egy krónikás írásában olvasott egy 1828-as óriási jégverésről. Abban az időben tudni kell, hogy a falu házai azok zsúttetősek voltak, és 24-ez közvetlen aratás előtti napokban volt, mégpedig Iván napján, Szent Iván napján. Olyan nagy volt a jégverés, hogy a házaknak a tetejét teljes egészében leverte zsupot, a halak megszélültek a folyóba, a sióba, a madarak a fákról lehullottak, a fáknak a leveleit a jégverés leverte, a határban lévő aratás előtt álló termény teljes egészében tönkretette. Na most ebben a nagy fájdalomban a szerb fiatalok kard-karba öltve körbejárták a határt. És mit ad Isten, apró kis sárga virágú növénykét találtak, amelyik virágzott, ezt nem verte el a jég. Ebből ők gyűjtöttek, koszorút kötöttek, és a szerb házak falára kiakasztották. Ez a hagyomány még a mai napig is megvan, ez a hagyomány még létezik. A koszorú egész év alatt megszáradt, de akkor is a virágot meg a növénykét összemorzsolták, a morzsalékot az állatoknak az alomjára szórták, a tyúkoknak, birkáknak, disznóknak, sertéseknek, a négylábú szarvasjószágnak, lovaknak, mégpedig azzal az elképzeléssel, hogy az állatok nem kapnak semmiféle betegséget, tehát a családot nem éri semmiféle kár. Ennek a koszorúnak van két legendája is. Az egyik az, hogy azért vonják ezt a Szent Iván napi koszorút, és teszik ki a házakra, hogy az időjárás viszontagságairól megvédje a házat, a családot. A mellékhelységekre is, ólakra, istálóra is kiszokták tenni. Ha végigmennek a falon, és nézik a házakat, minden szerb házon rajta van ez az Iván napi koszorú, tehát onnan lehet tudni, hogy itt szerbek laknak. Egy másik legenda a török időre nyúlik vissza, amikor a lakosság férfi tagjai elmenekültek az erdőbe, és lelecsaptak a törökökre. És amikor lejöttek a falvakba, amelyik házon ott volt az Iván napi koszorú, azt tudták, hogy a szerb ház, és azt nem bántották. Mitikus jelentőséget is tulajdonítottak ennek a koszorúnak, megóvja a házat, a családot a villámcsapástól. Egész évben nem vették le, a következő Szent Ivánkor fontak újat. A település utcáin járván több kapuban látunk koszorút, az egyik házból bátran ki is jönnek hozzánk. Hogy települtünk ide? Hát azt nem tudom, mert a ükörögapám, ükörögapja is itt van eltemetve a medinai temetőben. Hogy az mikor volt? Hát mondják a török időben. Így mondják, de hát nem tudom. Azt tudom, hogy a nevem alapján Montenegróra gyalakszunk, mert ott van egy ilyen település. Rafaelovicsi, ez a település neve, és miért Rafaelovicsi vagyok? A szerb hagyományokat egyébként? Hát megtartjuk az ünnep, az egyházi ünnepeket megtartjuk szépen, és hát más hagyományok van, a régi hagyományokat, amikor még itt a közösség megvolt, hát most két-három család van már itt tulajdonképpen, úgyhogy ezt most már annyira nem. Esetleg, gyerekkoromban emlékszem, hogy meg volt sok minden, amit összejöttek és csinálták, de hát most már nagyon nem. A családunk védőszentje Szent Miklós. Minden családnak van egy védőszentje. Ezt vagyom, na, azt az ünnepet megtartjuk, ugye. Akkor szokott összejönni a család, rokonok, barátok. És akkor egy ilyen kis lakmározás van, ezt megünnepeljük. Hát állítólag akkor minden család, mikor fölvetik a kereszténységet, akkor ott választottak egy védőszentet. Annak a családnak a védőszentje, a háznak a védőszentje, arról van egy ikon, ami minden családban ott van a falon. Igen, itt is van, nálunk is van.
A szerbek közössége egy zárt közösség. Egymás között házasodnak, így őrzik meg identitásukat, nyelvüket, vallásukat, szokásaikat, hagyományaikat. De mindezt vajon hogy oldják meg, hiszen ma már kis lélekszámúak, településeken belül ezek a közösségek. Járunk nagyon sokfele. Grábocon is, Grábocz egy zarándokhely, ahova minden évben búcsúkor össze szoktak jönni az ország minden részéről a fiatalok is, meg az idősebbek is, sőt Szerbiából, Horvátországból, Romániából is jönnek. De ismerkedési lehetőségük az van. Szentendrére is el szoktunk zarándokolni, ugye ott vannak a szentendrei szerb templomok, Ráckevére ott is van egy kolostor, úgyhogy ha bálok vannak, bálokat szerveznek egyes településeken a nemzetiségi önkormányzatok, akkor kölcsönösen meghívjuk egymást, és akkor így azért találkozunk. Medina legidősebb, még élő szerb lakója Mira néni, aki 60 évvel ezelőtt érkezett a településre a Baranya megyei Lipóról. Összeismerkedtem a férjemmel, és akkor megházasodtunk, és ide kerültem. Most már 60 év lesz. Május 11-én, hogy együtt vagyunk. Hogyan ismerkedett meg a kedves férjével? Hát el voltam itten vendégségbe, és akkor megismerkedtünk, és összeházasodtunk. Volt két családunk, mind a kettő meghalt, maradtunk ketten, most megöregettünk, idáig dolgoztunk, a férjem TSZ tag volt, én meg otthon körül az anyósomat ápolni kellett. Aztán itthon a jószágot tartottunk, és ebből éltünk. Minden háznak van házi szentje. És azt, amikor az a napon, mikor azt megtartjuk, akkor összehívjuk a rokonságot, és így tartjuk meg. Templomba jövünk, mise van, és akkor ez az egy, ami mi nálunk nagy ünnep. Nekünk a mi családunknak Szent Mihálya, védőszentje. Szent Mihály arhangja. Igen, és a Szent Mihálynak az ikonja a többi helységekben van. Ez azért maradt meg, mert nagypapának a védőszentje Szent Miklós. Lépjünk vissza most egy kicsit a történelemben. Konrád László, medinai helytörténész mesélt nekünk arról, hogyan is kerültek több száz évvel ezelőtt az elnéptelenedett Tolna megyébe a szerb lakosok. 1500, tehát a Mohácsi csata előtti időszakban is már jöttek azok a szerbek, akik a törökök elől menekültek. Cserjonovics Arzén nevezetű szerb pópa, Ipeki, így mondom pontosabb ez, hogy Ipeki pátriárka vezetésével indultak észak felé azok a szerb, hogy mondjam, családok, akik nem értették, vagy nem értettek egyet a török hódítással. Na most 1526-ban Mohácsi csata elbukása után ezeknek tovább kellett állni, mert a törökökkel, akik tulajdonképpen 1541 és 43 tájékán foglalták el a mai Medina területét, ezek a szerbek, mint török katonák érkeztek erre a területre, és itt megragadtak, hanem a családjaikat is hozták magukkal, és ezek a családok itt letelepültek, mégpedig azért, mert itt voltak már az elődöknek a megművelt földrészei, itt voltak az elődöknek a házai, amilyen házak voltak, ezeket a házakat, ezek a következő, hogy mondjam, hullámban érkező szerbek birtokába vettek. A 19. század elején Tolna megye vidékét Rácországnak nevezték. Olyan magas volt, a főként szerbek alkotta, összefoglaló nevén Rácoknak nevezett balkáni eredetű görög-keleti népek aránya. A szerbek lélekszáma később fokozatosan csökkent, egyes településekről már a 19. század során eltűntek. 1920 után csak megyénkben maradt fenn jelentősebb közösségük. Emlékeik azonban sok helyütt megmaradtak, elsősorban templomok formájában. Az egyik ilyen legszebb példa a medinai templom.